Na sziasztok, én Lórika vagyok, és elérkeztünk egy újabb videóhoz. Itt van velem Attila. Sziasztok! És most csetelni fogunk ebbe a videóba. Gyönyörű lesz. Gyönyörű, gyönyörű, gyönyörű. Hát te jány, kattintsál már rá. Menj már innen. Nekem megint bejönnek. Nem vagyok a Lórikád. Én nem vagyok kád. Megegyeztünk? Én nem vagyok fürdőkád. Oké. Mindenki azért iratkozik fel rám, mert vicces vagyok. Vicces jó van. Na, felraktam egy ilyen képet, és ez én vagyok. Gyönyörű. Hát én csak Milán lájkolta? Anyátokat. Ez anyátokat. Ez igen. Konnektor másoknak, konnektor nélkül. Konnektor nélkül romlott házba vagy, konnektorral romlott házba vagy, konnektor nélkül cségózol. Ez igen. Én ezt nem tudtam. Már megint itt volt a kép. Annyira ijesztő, inkább tovább megyek. Most megcsináljuk Attillát egy kártyába. Vagy back-openingezzünk? Választhat kap. Először csináld meg a kártyám, utána megkapod. Oké. De fut. Én átcsinállak. Az igen, ebben is van pack opener. Én nem tudtam. Na Messi. Messi kép helyett más lesz. Várjál, ki legyen a pofád? Mi? Ki legyen a pofád? Neymar. Hát én nem igaz. Na várjál. Én várj, de nem adja ki a pofáját. Ja, hogy rosszat nyomkodok. Bocsánat. Milyen akarsz lenni? Timofdiért? Legyen Szentpak. Szent Patrik? Aha. Mi van? Na várjál, a Pacer az lesz 72-es. A lövés 42. Lövés. 62-es. Várjál, nem nézem a passzot. Passz az egy, mondjuk 20-as. A dribbling ez az durván szar, na várjál. Lehet mondjuk 82, ha most na. Még belefér. Defenzív az 88. Fizikálisod az meg lesz mondjuk 100. Én meg azt mondottam, hogy brazil. De nem az leszel. Hanem Hungarian. Hungarikum. Hol van? Hungary. Megvan! És tudod mi leszel? Védő. Nem is leszel left wing. Én meg F winget írtam be. El is mentem. El is van. Mentve. Rajta gyönyörű kép. Másolás. És visszaküldöm anyjába. Nem vagyok a Lórikád. Jó, van csitok. Egy gyönyörű lett.
A Neymar a neved, de nem baj. De változtass már ezt a dolgot, mert megijeszt. Most jön a SBC challenge-eket. Azaz Squad Builder. Nem is, most jöhet a Rare Gold packezés. Az igen! Hallod? Scream Snyder, Inform Hazard, Inform Godin és Squad Builderes Griffith. Ezeket el kell rakni. De hogy kell? Zördi, csinálok egy csapatot. Nem is draftolok. Draft. Animal Kid Rose. Amúgy itt vagy? Aha. Oké. Na, én meg draftolok. 1-3-3 második variáció. Válaszodok gyerekek. Én is draftolok. Oké. Kameni, Inform Kameni. CDM-be Koke. Ez Matip. Mi a francnak Matip? Küldök a csapatot. Oké. Animal Kid Rose. Attila, ez igaz, megkaptam ideje, hogy kapjak egy védőt. Helen Glue-t is megkaptam. Iborra! Na végre valami védekezik. De a legenda Cannavaro, vagy Cannavaro. Nagyon fel vagyok pörögve. De miért? Ubi Mikkel Hello. No. Jön egy Dumbia. Remélem. Attila, mit írkálsz? Már megint. Jaj, de menő. Én még meg sépítettem még a csatársort se. Attila, itt vagy? Aha. Oké, ennek örülök. Örülök, mint légy a tejfölnek. Örülök, mint légy a tejfölnek. Menci. Nagyon menci. Tudod mi? Megkópeningezek. Attila. Na? Most égtem ki. Szóval 2 inform, advanced to watch és 3 legenda. Kék.